Körbe vesznek, jó barátom, körbe vesznek, jó barátom, s hozzá. Előbb, hogy mondtam, sor kerül rátok. Robi, hol vagy? Na hát,
míg itt gyülekeznek, addig én elmondanám itt a játék szabályokat. Tehát az a lényeg, hogy ilyenkor a mennyasszonyon egy eléggé eldugott helyen van egy úgynevezett harisnyakötő, amit az átlag vőlegény, ugye Sanyi ezt beszéltük, az átlag vőlegénye nyilvánvalóan benyúl, lehúzza kész. Na de hát Sanyi egy átlagon felüli vőlegény, ezt mindenki tanúsíthatja, aki többek közt, tehát feltűzel egyetlen dallal egy egész násznépet. Szóval te egy átlagon felüli vőlegény vagy, ezért neked nyilvánvalóan ezt foggal kell majd leszedni, tehát rákeresel és foggal leszeded. Szóval, drága hölgyek, akarom mondani, uraim, figyeljétek, hogy ezt hogy kell majd csinálni a tilagzítókat. Tehát, hölgyeim és uraim, nagy tapsal köszöntsük Sanyi kísérletét! Jaj! De nézzük, kéz lent van, és megcsinálja. Azt nézzék, hölgyek urat, nagy tapsal! Megcsinálta, Sanyi! Köszönjük szépen! Ez ennyi. És akkor uraim, nektek nem maradt más hátra, mint itt gyülekezzetek, legyetek kedvesek. Jó leszünk itt, Dömen? Jó leszünk, bizony. Itt vannak a bátor legények, akik ugye elébe mennek a sorsuknak. Szóval, drága uraim, itt áll előttünk egy Schneidig vőlegény, azt szeretné tudni, hogy a példáját leghamarabb melyik őtök fogja követni. Mert ami itt repül, az nem szita kötő, hanem egy csodálatosan megkomponált mennyasszonyi harisnya kötő, és aki ezt közületek elkapja, annak az lesz a nagyon nagy előnye, hogy akár már jövőre eljöhet az esküvője. Én meg, mint főfé, nálatok is csak abban reménykedem, hogy azt a lagzit, Robi, egyszer majd érezzék el. Jógia, persze, azt tudom megbeszélni. Szóval, Sanyi, itt van a násznép, tetemes része. Gyere egy kicsit közel, ez nem fog akkorát repülni. Szóval nagyon egyszerű, a násznépet kérném, hogy együtt számoljunk háromig, aztán a fiúk közé kell ezt a cuccot dobni. Uraim, a hölgyek szinte vérre mentek, tőletek is valami hasonló elánt és odaadást várok, jó? Na, hölgyek urak, tisztelt násznép, mehet háromig a számolás együtt hangosan. Egy! Így kell ezt csinálni. Ez marad, ez a tiéd, visel büszkén egész este. És hát hölgyeim, nem marad más hátra, mint hogy a mennyasszonyi tortát ide behozzuk, hiszen itt hozzuk ezt a mennyasszonyi tortát, nagyon szép, nagyon csodálatos. Már is mondanám, hogy az ifjú pár megvágja, lekínálja majd természetesen a szülőket, egymást megetetik. Aztán utána ezt a tortát egy picit félretesszük, és önöket arra kérném, hogy addig a pénztárcát lehetőleg készítsük elő. Ugyanis a lefolyás az lesz a dolgoknak, hogy utána elindítjuk a mennyasszonyi táncot, és aki végzett, az ifjú pár anyagi felvirágoztatását célzó akció keretén belül, az természetesen egy szelet tortát majd fogadjon el, vagy többet is, ha megbír enni, és majd fogyassz el az ifjú pár leendő egészségére. Szóval behoztuk a mennyasszonyi tortát is, egyen majd belőle sokat a mennyasszony is, de aztán, kedves Erika, odafigyelj, hogy Sanyinak is jusson, éhes ez a fiú, soha ne maradjon, főleg sok édességet tegyen, hogy is mondjam, az aktivitás meglegyen, és jövő ilyenkorra bizisten hármas ikletek legyen. Na hát, hölgyek és urak, ha a zene mellett az ifjú pár megvágja a mennyasszonyi tortát.
Szólni nem tud, az csak engem figyeljék. Zenészünk remélem készen állsz, mert Vízisten most komoly feladat vár rád. Szóval elő a buksa, félre a ránc, kezdődjék a mennyasszony tánc. Eladom a mennyasszony, hölgyek és uram! Elmúlik a bomba, elmúlik a pénz, csak a bolondra marad, a
de az sütemény. Egyszerűen éppen ilyen esemény. Folyik a sok, de az sütemény. Folyik a sok pecske, táncolok elé. Majd számít, az nagyon sovic szép. Folyik a sok pecske, táncolok elé. Majd éjszaka még üzen, az nagyon sovic szép. Kis padra,
Gólya, gólya, hosszú lábú gólya. Nem megmondtam, ne menj le a tóra, hol ne jár a különbi a lánya. Gólya marán, színen nem hisz rája, hol ne jár a különbi a lánya. Gólya marán, színen nem hisz rája, hol ne jár a hosszú lábú gémi. Hol ne jár a kapamámmal én is, addig addig álltunk le a tóra, házunk előtt megjelenik a gólya. Addig jártunk le a tóra, házunk előtt megjelent a gólya. Ismar iska mosom, hogy a gólyán, a lábában rinkert csak a gólyán. Aludjad, hogy szeretem virága, tévedésből jöttél a világra. Aludjad, hogy szeretem virága, önmozdíjegyért jöttél a világra. Sírva magad látod,
csak-csak-csak az esik még a keselvása. Hogy a hallomám büszkén jár előttem, olyan büszkén, mintha sose látom volna, mintha a szeretője sose lettem volna. Olyan büszkén, mintha sose látom volna, mintha a szeretője sose lettem volna. Csak a szép is járta az utcája, megkeni el a kapupája. Ott lenkálja, de minden bénasztott az őre, sejtjük is én vagyok az igaz szeretője. Ott lenkálja, de minden bénasztott az őre, sejtjük is én vagyok az igaz szeretője. Nézd a szemed vagyok, mint a csillag. Akkor gyere hozzám, mikor hívlak. Jössz te még majd sírva, amik is utcányra. Sejtsük is, akkor lesz te majd igazán állat. Jössz te még majd sírva, amik is utcányra. Sejtsük is, akkor lesz te majd igazán állat.
és hólya vele szállt a tóra, de elhozta még anyát. Kilenc kis hólya vele szállt a tóra, de elhozta még anyát. Ne félj kislás, hiba nem lesz, állt a folyón át, udvaros lesz. Kilenc kis hólya vele szállt a tóra, de elhozta még anyát. Ne félj kislás, hiba nem lesz, a golyóban át tubanos lesz. Ki lesz kis golya, leszállt az óta, ha elhozsz a népünk a nyár. Oh,
iszonyú kedvesem, jöjj vele, semmi más nem jöhet. Kedvesem, jöjj vele, az égbe visz, ez a lépcső, minden más, most mi már nem vezet. Szóval érdekes lesz, indul a partia, a balaszat reggel. Tudják bizony. Asszony, asszony, az akarok lenni.
Amikor nem van itt velem,
Legolva, legolva, megy a gőzös. Legolva, megy a gőzös. Legolva, legolva, megy a gőzös. Legolva, legolva, megy a gőzös.
Yeah.
sírva sékál a napba. Állj meg kislány, vagy a kislány, egy szóra, én leszek a szíved, még a viszont. Állj meg kislány, vagy a kislány, egy szóra, én leszek a szíved, még a viszont. Ne várod meg a százados lúzolára, úgy sem leszek a százados lúzolára. Thank you.